Sziasztok, Balázs itt! Úgy döntöttem, hogy csinálok egy videót a washingtoni repülőgép szerencsétlenségről, mert annyi embertől hallottam, meg annyi ember kérdezte, hogy mi történt szerintem, vagy hogy ki volt a hibás, kit lehet okolni. Nem ezért akarom csinálni a videót, nem akarok politizálni sem, bár megvan a véleményem, lehet csinálok róla majd egy másik videót, abban rakok egy picit több politikát is, ki hibáztat kit és miért. Itt inkább szakmai szemmel akarom elmagyarázni annak, aki kérdezte, akit érdekel magyarul, hogy itt mi is történt pontosan. Amiről beszélünk, ez a szerda este 8 óra 40 körül, 45 perckor összeütközött egy Bombardier utasszállító repülőgép. Azért el kell mondani erről a Bombardierről, hogy ide leírtam gyorsan, Bombardier CRJ 700-as, ez nem egy hatalmas nagy utasszállító repülőgép, ebben 60 utas fér el, 2 utas kísérővel és 2 pilótával, tehát összesen 64 utassal. A helikopter, akivel összeütköztek, az pedig egy katonai helikopter volt, egy Black Hawk Sikorsky. Nem ez a lényeg az, hogy annak a helikopternek a szabályzata szerint 3 embernek minimum benne kell lennie ahhoz, hogy a helikoptert üzemeltessék, hogy repüljenek vele, vagy hogy bevetésre küldjék. Ebben 3-an ültek, így 67 ember beleesett a Potomac folyóba, mielőtt a repülőgép le tudott volna szállni a Ronald Reagan nemzetközi repülőtérre Washingtonban. Borzasztó lehet azoknak, akik várták őket, akiktől elköszöntek. Rengeteg sportoló volt a repülőgépen, jégkorcsolyások, gyerekek, edzők, szülők, ki tudja kik, a pilótáról nem is beszélve, a 2 utas kísérőről, akik ültek a székükbe, bekötve várták, hogy a következő 1 percben leszálljon velük a gép, és ehelyett meghaltak. Én nem akarok hibásokat keresni, én inkább elmondanám azt, amit én összeszedtem, így információt, egy linket be fogok tenni a videó alá, egy amerikai volt vadászpilótának van egy YouTube oldala, szenzációsan ő is elmagyaráz baleseteket, és itt is elég jól elmondja, hogy mit történhetett. Én megpróbálom összefoglalni a saját gondolataimat. Az utasszállító repülőgép, amikor megérkezik egy ilyen repülőtérre, bejelentkezik a légirányítókhoz, és a légirányítóknál a torony beteszi őt hát tulajdonképpen egy sorba, hogy ki a következő, aki leszáll. És miután ez egy kis repülőgép volt, azt hiszem, hogy a 3 mérföldre lettek a repülőtértől, amikor megkérdezték a kis ennek a repülőgépnek a vezetőjét, hogy változtatna-e, és le tudná szállni a 33-as kifutópályán. Eredetileg az 1-esre volt ő betéve, úgy, ahogy a többi repülő mögötte is, előtte is voltak, de annyira kevés volt az idő a közte és az előtte és a mögötte lévő repülő között, hogy a torony úgy döntött, hogy kiveszi, miután ez egy kisebb repülőgép, ez le tud szállni a 33-as kifutópályán, ami tulajdonképpen egy ilyen 40 fokos dőlésszögben eltér a másiktól, és rövidebb, tehát ő arra le tud szállni. A többi nagygépet ott kell tartani az 1-esen, hát próbálta megoldani a feladatot meg a szituációt. Közben a helikopter az jött befelé észak felől a Potomac folyón, és a Potomac folyón, amikor megérkezett erre a kiszélesedő részre a repülőtérnél, akkor ő beszél ám az irányító toronnyal, és az irányító torony kérdezi tőle, hogy látja a repülőt, aki a 33-as kifutópálya felé leszállásra készül. És a helikopternek a pilótája, vagy aki válaszolt a rádióban, az konfirmálja, hogy igen, látja, és pár perccel később megint megkérdezi az irányító torony, hogy látja-e, recseg egy picit a hang, nem nagyon lehet hallani, de annyit ki lehet venni, hogy igen, és annyit mond neki az irányító torony, akkor menj el mögötte, a repülőgép mögött. És a következő pillanatban meg összeütköznek. Na most az én véleményem ez az, hogy egyrészt, ha egy repülőgép, egy utasszállító leszálláshoz készül, akkor neki van elsőbsége, ha ezt így szabad mondani. Mindenki megy az útjából, katonai helikopter vagy nem. És pont emiatt leszálló pályákhoz közel 200 és 300 láb az a megadott magasság, amin a helikopterek közlekedhetnek. Nem mehet fölé. Nem mehet fölé, mert a leszálló gépek ezen a magasságon jönnek meg, és ezen a magasságon érkeznek meg a kifutó pályától 1 percnyire. Szóval ez veszélyes, úgymond. És amikor egy utasszállítógép leszáll, akkor neki van elsőbsége. Itt vitatkozni lehet, hogy mit keresett ott a katonai helikopter, főleg azon a 350-400 lábas magasságon, neki nem szabadott volna 300 fölé jönnie.
vitatkozhatnánk azon, hogy amikor az irányítótorony megkérdezi, ezeket letöltheted, tehát van hanganyag, képanyag, mutatja, hogy a GPS, hogy hol repül, kicsoda, kivel beszél, szóval ezek nem titkosított dolgok, ezeket meg Instagramon is raktam ki egy ilyen videót. Szóval amikor másodszor is megkérdezték vagy a helikopter pilótáját, akkor megint azt mondta, hogy látja. Én az a meggyőződésem, hogy ő nem azt a gépet látta, ő nem azt az utasszállító gépet látta, akire az irányító torony próbált úgymond rájönni, hogy akkor megvan-e, hogy vizuálisan látod-e. Ők azt mondták, hogy igen, én szerintem ők a mögötte lévő gépet látták, akik folyamatosan szálltak lefelé az 1-es kifutópályára, és miután ez a gép eljött ezektől a gépektől, hogy a 33-asra egy picit jobbra, majd balra rá tudjon fordulni, mondom, hogy 40 fokos szögről beszélünk. A 1-es kifutópálya az azt jelenti, hogy 10 fok, a 33-as 330 fok, tehát 10 foktól 330 fokig, hogyha visszajössz, akkor nulláig 10 fok, és utána 30 fok még, tehát 40 fokos eltérés. Nem volt egy nagy forduló, amivel rá kellett fordulni, a kisgép meg tudta csinálni, nem is ezzel volt a probléma. A repülőgép és az utasszállítógép és a pilóta az csinált mindent a legjobban úgy, ahogy ő tudott. Nekem az a véleményem, hogy ők nem is látták a helikoptert, tehát őket úgy találta el oldalról a helikopter vagy a farkát a gépnek, hogy ők szerintem abban a pillanatban jöttek rá, hogy baj van, majd egy másodperccel később bár a jéghideg Potomac folyóban voltak. Szóval én azt mondom, hogy a repülőgép utasszállítónak a pilótája nem nagyon tudott mit csinálni, ők tették a dolgokat, szálltak lefelé. Katonai helikopternek a pilótája pedig egy ilyen éves tesztrepülésen volt. Mondom, 3 ember ült a katonai helikopterben. Szakértők egyébként azt mondják, hogy abban az időben és amilyen forgalom volt ott, jobb lett volna, vagy javasolt lett volna, ha 4 ember ül a helikopterben, több irányba látnak ki, több irányból tudják megmondani, hogy esetleg jön-e valami, vagy a légtér az éjszaka nagyon nehéz megmondani egyébként, főleg a pici pöttyöket, a repülőpontokat, rengeteg minden világít, azért ez egy eléggé belakott terület Washington fölött, és a folyó fölött, ahol meg repülsz, ott meg vaksötét van, mert semmi nincsen alatta, csak a víz. Szóval nehéz megállapítani, főleg, hogyha egy magasságban vagytok és egymás felé repültök, szinte lehetetlen látni, mert hozzád képest alig mozog. És aki viszont mozgott, ők azt mondták, hogy hát persze látjuk, aki meg jött feléjük, azt meg nem látták, és szerintem ők így ütköztek be, hogy a repülőgép befordult, ők meg jöttek és telibe kapták oldalról 67 ember halálát okozva. Úgyhogy szerintem nagyon-nagyon sok minden, persze az FAA meg az NTSB az majd megpróbálja kinyomozni, meg lebontani másodpercről másodpercre, hogy mi történt, ki hibázott. A légirányítókat is kritizálták, ugyanis helikoptereket és repülőgépet nem biztos, hogy kellene egyszerre légirányítani. Az FAA nem tiltja, de javasolt lenne, hogyha 2 irányítaná, egy a helikoptereket, egy vagy a repülőgépeket, főleg olyan időszakban, amikor nagyon sok az a leszálló és a felszálló gép, szinte 30 másodpercenként száll fel és száll le egy repülőgép ezeken a 2 vagy akár 3 kifutópályán. És ezeket mind le kell szállítani, fel kell szállítani, akkor erre berepül egy military helikopter, egy katonai helikopter, mert ők éppen gyakorlatoznak. Ezen is lehet vitatkozni, hogy kell nekik gyakorlatozni, érted, a legzsúfoltabb időszakban, sötétben a város fölött. Hát azért az amerikai légtér az be van osztva, és jóformán az 1/10 az katonai légtér, tehát hogy van helyük katonásdit játszani, és ahogy olvastam, azt is még kiderült, hogy egy ilyen speciális gyakorlatot hajtottak végre, amikor egy VIP-t kell vala A-ból B-be elrepíteni, hát szerencsére nem volt VIP. De hogy ezt érted, este 8-kor kellett csinálni egy ilyen zsúfolt repülőtér fölött, abban nem vagyok biztos. Mit kerestél 400 lábon, vagy 350 lábon, azt szintén nem tudom. És állítólag még ilyen éjszakai látószemüveg is volt rajtuk, tehát még ráadásul Night Vision-be is repültek, amiben szerintem a térlátásod, nem volt rajtam soha Night Vision, de hát ha nem muszáj, nem repülnék benne. Éjszaka repültem már, gyönyörű, hogy fölvennék egy ilyen Night Vision, nem vagyok benne biztos, hogy akarnék úgy repülni, mert szerintem félelmetes lehet. Nem hiszem, hogy mindent látsz. Na mindegy, szóval ezt, hogy pont akkor kell gyakorolni, amikor ilyen zsúfolt a légtér, azt nem tudom, ezt majd mások kitalálják. Hát igazából ennyi, 10 percből össze akartam foglalni, hogy szerintem mi az, ami történt, ki az, aki hibázott.
Az FAA, aki a légteret irányítja Amerikában, az állami légtérirányító hatóság, ők azt mondták, hogy ahhoz az időponthoz és ahhoz a zsúfolt légtérhez nem volt elég ember az irányító toronyban, de nem gondolnám, hogy ez okozta egyébként a problémát. A problémát szerintem az okozta, hogy a katonai helikopter rossz magasságon, rossz pontra mutatva gondolta azt, hogy ő látja a repülőt, és nem látta, és szerintem ilyen szörnyű, tragikus, rossz sorozat rakódott össze, és az lett a vége, hogy ennek 67 ember meghalt. Nem akarom túl sokáig húzni, pár linket beteszek, ha érdekel jobban ez, akkor meg tudod keresni. Én csak el akartam azoknak magyarázni, akik felhívtak, meg írtak, meg kérdeztek, hogy figyelj már, mi történt. Szerintem ez tragikus baleset, és itt a katonaság hibájából. Sziasztok!